Kémia kísérlet. Első nap. Egy mérőpohár segítségével pontosan kimértünk 100 ml tiszta vizet. Ezt egy Berzelius pohárba öntöttük. Ezek után 3 kanálrészszulfátot tettünk a vízbe, és egy kavaró üvegpálca segítségével elkavargattuk, míg föl nem oldódott. A következő lépésben az oldatba helyeztünk egy forintot és egy vaspénzt. Ugyancsak az első napon behelyeztünk még egy forintot a biztonság kedvéért. Hogy a reakciónk sikeresen végbe menjen, egy napot kellett várni. Második nap. Íme a kék oldalt megzöldült. A Berzelius pohár alján ott vannak az érmék, a 2 forint és a vaspénz, rájuk rakódva több-kevesebb rész. Ekkor benyúlunk a kanállal, és a legszebben bevont vastartalmú pénzünket óvatosan kiemeljük. Itt a mi hamisított részpénzünk.